kinek ajkát hazugság nem fertőzi meg, ki üres jelszókat nem visít, nem áltat, nem ígér, nem hamisít. A baloldali feminista hálózat nevében köszöntöm Önöket, illetve a Magyar Antifasiszta Liga, Új Szocialisták Mozgalma és a Civilek a Szélsőjobb ellen mozgalom nevében. Szeretnék fájdalom esetten bújdosni, szökni, sírni, fájni, de hogy ez a csürhe ne vessen, szegény Muszáj Herkules állom, győzöm a harcot búsharaggal, s késik az álmom, s halálom. Fel kellett figyelni arra, hogy nem véletlenül és nem elszigetelt jelenségekként alakulnak a történések. Fussunk csak végig a teljesség igénye nélkül. 100-as nagyságrendben náci háborús bűnös katonatiszteket úgynevezett rehabilitáltak. A fasiszta ideológiának a párizsi békeszerződésben tiltott terjesztését illető követelményt semmisnek tekintve a Gede testvéreket felmentették ilyen irodalom úgynevezett reprint kiadásának vágya alól. És nem utolsó sorban szabaddá téve ezzel az utat a fasiszta szent terjesztése előtt. A rendfenntartó erők a jogszabály alkalmazók szintjén az utcai radikalizmus előtti gyakorlati behódolásnak lehetünk tanulni. Új helyzet állt elő. A neohungarista szemlélet talaján álló szélsőjobb már nem tartja szégyelni, takargatni valónak a maga rasszista, fasiszta irredenta nézeteit. Sőt, büszkén vallja és cselekszik ezek mentén, akárcsak egykoron Horthy Miklós a maga fasiszta múltjával. Az eddiginél is hangosabban, határozottabban és erőszakosabban kell követelnie minden demokratának, antifasisztának és antirasszistának, a holokauszt tagadásának, azaz a holokausztot jellemző magatartásformák igenlésének, a gyűlöletbeszédnek, a közösség elleni izgatásnak és az emberi méltóság megsértésének büntethetőségét biztosító jogalkotási háttér és joggyakorlat megteremtését. Hát ezért választottuk a jelen megmozdulásunk jelmondatául, hogy fasisztákkal nincs párbeszéd. Már csak a közösség támogató hozzáállásának elnyerésében, a társadalom önvédelmi reflexeinek a felszabadításában, az állam rendfenntartási feladatának teljesülésében bízhatunk. Na és bízhatunk? A második világháború szellemi világtalansága és esztelen alapja már jóval a tényleges harci cselekmények előtt megkezdődött. A vérontást ugyanis mindig, ma is megelőzi a szó és a gondolatbéli előszak. Cinkos összekacsintás, a hallgatólagos beleegyezés mindabba, ami előkészíti a terepet a szörnyűségeknek. Szeretném, ha senki nem áltatná ma magát, hasonló a helyzet ma is. 65 évvel a háború után hazánkban is megjelent a verbális újfasizmus, és ez egyre gyakrabban tettlegességig fajul. Saját életed sikertelenségért nem a kisebbségek, nem mások felelősek, hanem te magad. Én Magyarországon nem akarok olyan társadalomban élni, nem akarok olyan világban élni, ahol bennünket, embereket értékes és értéktelennek különböztetnek meg. Számomra ezért nincsen párbeszéd a neonácikkal és az újfasisztákkal. Én reggelig tudnék is sztorizni, hogy milyen ma Magyarországon cigánynak lenni, elég a végén még az utcán is mindenki megnéz. A legfőbb célunk az az, hogy lehetőleg minél több hozzám hasonló fiatalt, akik nagyon nehéz sorsban cigánytelepeken élnek, eljuttassunk az érettségig és egyetemig. Egy országban élünk, egy ügyért vagyunk, és szeretnénk ennek az országnak hasznos polgárai lenni, és nem pedig szavazatgyűjtők lenni. De ma Magyarországon, ha valaki azt mondja, hogy cigány és bűnös és lopás és bűnözés, akkor az több százalékot jelent pártoknak. Nem ezt szeretnénk, hanem azt szeretnénk, hogyha 5 év múlva, 10 év múlva ugyanazon a településen, ahol most dolgozunk, és megkérdezem, hogy hány embernek van érettségie, körülbelül ugyanannyian tegyék fel a kezüket, mint most itt. Azt hallottam a szervezőktől, hogy vagy 30-40 felkért előadó, közéleti szereplő és egyébként ügyünk elkötelezett támogatója nem vállalta az itteni fellépést. Azt hallottam, hogy féltek. Én nem valaki vagy valakik ellen szólok. Én valamit ítélek el. A gyűlölet és az erőszak minden formáját, ahogy filmjeimben is mindig, most is, erről a helyről is.
65 évvel ezelőtt ezen a tájon szabályos embervadászat folyt. Miért történhetett ez meg mind? Mert szétesett a magyar állam. Nem működött a rendőrség, az igazságszolgáltatás. Magyar emberek tömegeit métejezték éveken, évtizedeken át ordas eszmékkel, a józanabbak is hozzászoktak polgártársaik vallási, majd származás szerinti különböztetésére. A baloldal, a polgári oldal gyenge volt, és a szélsőjobbtól közép felé álló, az ország nagy részének támogatását sokáig biztosan maga mögött tudó, konzervatív, hortista jobboldal a végjátékra csődöt mondott. Megroppant ma is az álladalom. A közigazgatás, az igazságszolgáltatás, a bíróságok, és természetesen nem az itt lévő barátainkra gondolok, de a rendőrség is. Ma is létezik már jól szervezett, és bizony szembe kell ezzel is nézni, fegyverkező gárda, és lesz ilyen parlamenti párt, olyan parlamenti párt, amely nyíltan vállalja a szellemi, lelki, politikai rokonságot azokkal, akik 65 éve honfitársaik életére törtek. A konzervatív jobboldal ezen úgymond szélsőségesekkel kapcsolatos álláspontja ambivalens. A szocialisták és a liberálisok pedig most úgy tűnik, szinte nincsenek. A szélsőséges kisebbség, a neonácik ezt a tragikus bukást gyászolják masírozva, újrajátszva, fétiseibe bújva. Ez a gyásznapjuk, és mi ne féljünk tőlük, se most, se máskor. A fasizmus halott, és mi a II. Világháború óta is minden nap legyőzzük. Különösen erős muníciót kaptak és kapnak a fasisztoid eszmék 2002 óta, mikor egy jelentős politikai erő képtelen volt úriemberhez méltóan viselni a vereségét, és azonnal a közbeszédbe emelte a durva, kirekesztő, másokat megalázó stílust, amikor ellenfelet többé nem ismert, csak ellenséget. Nekünk magunknak kell tenni, mert a demokráciát nem adják ingyen, meló van vele. Kérdések tömege megválaszolatlan. Mi ez a más nemzeteknél alig tapasztalható megosztó átok, hogy nincs társadalmi kiegyezés? Mitől ember az magyar, és mitől magyar az ember? Kinek van joga megmondani, hogy ki tartozik a nemzet kötelékébe, és ki nem? Tudjuk, hogy önök szerint mi moszkovita, szabadkőműves, kommunista, cionista, összeesküvő bérencek vagyunk. Hogy hazátlan bitangok, akik genetikailag sérültek, és hogy mindannyian látens homoszexuálisok és a cigány karavánok pártfogói. Az önök politikai szándékai számunkra mélységesen ellenszenvesek és undorítóak. Ám mint magyar demokraták meghalnánk önökért, hogy joguk legyen gyalázatos nemzetáruló véleményüket elmondani ebben a hazában. Mindannyian tudjuk, hogy olyan hatalom készül ma itt Magyarországon, amely mondjuk legalábbis örül annak, hogy a Nobel-díjas írónkat Imre Kertésznek hívják. Olyan hatalom készül itt Magyarországon, amelyiknek tetszik, hogyha embereket, bennünket fel akarnak lógatni az Andrássy út fáira, vagy a Kossuth téri poznákra. És nekünk nincs hangunk velük szemben, nincs erőnk velük szemben, sőt, nagyon-nagyon gyengék, vékonyka hangon tudunk szólni. De vigyázzunk, mert tényleg olyan hatalom készül most Magyarországon, amely azt az első szót onnan, amit látunk, azt le fogja takarni. És azt fogja mondani, hogy nincs párbeszéd. Most kevesen vagyunk, és nekünk keveseknek kell megtenni azt, hogy tovább visszük, hogy legyen párbeszéd.